Tiszteletem, üdv mindenkinek! Mórón jártunk, egy mesés napot töltöttünk ott, és a Hársfa utca hársfáját tettük rendbe. Mondjuk valahol volt már szó a Hársfa utca hársfájáról, de ez egy másik történet. Mivel csak pár hete volt, és 4K-s felvételeket hoztam a projektről, nem kell semmit a fantáziátokra bíznotok, mindent megmutatok. Ebben a történetben Károly metszett, Sári koronabiztosított, Pubi a dalolás mellett flexelt, és végül Bence vésett. Bár erről a vésésről azt hittem, hogy keményebb cucc. Ritka az, hogy egy projekt során nem csak metszőollóra, kézifűrészre, esetleg motorfűrészre van szükség, de itt koronabiztosítás, vaslevágás, betonvésés, minden volt. Bár ennek a 200 év körüli hársnak a sztoria nem most kezdődött, hanem 88-ban, amikor vagy leszáradt egy nagyobb koronarész, vagy viharban leszakadt az egyik fele, ezt nem tudjuk, azt minden esetre látszik, hogy az akkori kornak megfelelően betonnal próbálták kitölteni a keletkezett lyukat, és valahogy helyreállítani a fa statikáját, amit úgy oldottak meg, hogy egy kb. 4 méter magas vasbeton tettek a törzs belsejébe, és a palást egy részét is ez töltötte ki, illetve egy acél abronccsal fogták rá az élő részeket erre a betontömbre, illetve a korona felső részébe is kapott a fa egy ilyen koronabiztosításszerű acél összekötő elemet, ami egyébként zseniálisan lett kivitelezve, még ilyen gumi kopó réteg is van a fa és a fém között. Ha ez 3-5 évente lett volna cserélve, illetve odébb rakva, akkor különösebb fahibát nem okozott volna ez az egész, de 36 évvel később érkeztünk mi, és így azért előjöttek ennek a technológiának problémái, amiket igyekeztünk helyre rakni. A betonozás hegyében valószínűleg a sarjadó hegszövet és a valamelyest mozgó törzsrészek letörtek egy nagyobb tömböt a betonból, ezt mi levéstük, és bár viszonylag nehezen jött le, amikor csak egy repett betondarabot lát az ember, nem feltétlenül arra gondol, hogy ez akár maradhatna is, ezért ezt kiszedtük, és elvágtuk a vasbeton részeket, illetve ott véstünk még bele a betonba, ahol a sarjadó hegszövet útjában voltak ilyen nagyobb kitüremkedések, vagy esetleg más ilyen letört darabok, de a beton magában az pöpecül megvan. A felső acél szerkezet sajnos mind a két vázágat megfojtotta, az egyik az korábban valószínűleg leszakadt vagy levágták, a másik pedig teljesen végig száradt, és egy ilyen élőhelyfa-szerűen a felső 5-6 métere az annyira púdvás és odvas volt, hogy szinte a legtökéletesebb élőhelyfa volt valaha, de sajnos annyira mállott, hogy kézzel szét tudtam szedni, ezért ezt lejjebb vettük, és egy 2 méteres csomagdarabot hagytunk az élővilágnak magunk után. Jó, a parontok dolgoznak azért. Megterítünk a fekete rigóknak, de már itt csaporognak valamelyik 2 gerincen. Mondjuk a picsába is kajálhatnak be. Hétfőn záró van a vendéglátás. És ezt a rigók is tudják? Most meg tudják. Mivel minden vázág korhadékos, betonos, bizonytalan dolgon áll, ezért gyakorlatilag mindent mindennel összekötöttünk, és egy összetett koronabiztosító rendszert hoztunk létre a koronában, ami ugye a szélben ringó ágakat majd megfogja, és a holdpontokon a köztük fellépő erőket elnyeli. Amikor a vasbigyót elvágtuk, azért egy pillanatra megijedtünk, de szerencsére a koronabiztosítás még így is csak inkább egy plusz biztonságot ad, és szerencsére nem kell összefogni a fa koronáját. Jó, hát... Volt egy picurka feszkó alatta. A másik problémát az adta, hogy a megjelenő vízhajtásokból kialakuló koronában nagyon sok a párhuzamosan felfelé törő vázág,
amik között sajnos beszorul a kéreg, és ilyen hosszanti repedések, bekorhadások alakulnak ki. Ezeket mi a koronabiztosításnak hála meg tudtuk tartani, de kb. Így néz ki, viszonylag hosszanti berepedések vannak az ilyen ágaknál, és sajnos viharban ezek tudnak leszakadni, de így meg tudtuk őket tartani, és a metszést is el tudtuk kerülni. Karcsi lemetszette az épületet érő koronarészeket, ez nyilván senkinek se jó. A lakó sem, vagy jelen esetben a borászat sem örül, hogy a tetőt tönkreteszi a faág, illetve a faágnak sem jó, hogy a szélben ringó ágvégek folyamatosan sérülnek a cseréptől, vagy a faltól, bármitől, ezért ezeket rövidítettük, illetve ilyenkor mindig hagyunk egy távot a tető és a fa között, és az már nem baj, hogy a faágak a tető fölé nyúlnak. Ilyenkor az nagyon szuper, hogy beárnyékolják az alatta lévő koronarészeket a felső ágak, és reményeink szerint kevésbé vagy egyáltalán nem fognak újra belenőni a tetőbe ezek az ágak, és minden ügyesen begyógyul, és még szebb és nagyobb korona lehet, ami már fenntartható a környezetében. A legnagyobb kérdés a projekt során, hogy mi legyen az alsó acélpánttal. Itt nagyon nehéz eldönteni, hogy egyáltalán segít-e bármit ez a vasdarab, ami azt hivatott szolgálni, hogy az élő részeket ráfogja a betonra, mert azt láttuk, hogy helyenként vágja a szállítószöveteket, helyenként pedig teljesen körbenőtték már a szállítószövetek, viszont most egy picit laza volt, de azt nem tudjuk megítélni, hogy viharban hogy mozdul a fa, és vajon lefordul-e ez az egész élő, ilyen C-alakú, 5-10 centi vastag élő fapalást erről a viszonylag nagy betontömbről. Ezért ezt meghagytuk, bár egy picit lazítottunk rajta, és a későbbiekben, ahogy a hegszövet folyamatosan záródik, elképzelhető, hogy a következő 25 évben valahol majd összezár teljesen a beton fölött a fás rész, és akkor el lehet ezt is venni akár, de egyelőre ezt nem mertük. Hát levennéd, felhagynád? Én a magam részét. Nem hallgatsz, azt csinálsz, amit akarsz. Sári, neked is van egy X-ed. Egy tartózkodik, egy levenné, egy megtartaná. Na látod. Mivel Pubi éneklését nem csak élőben kell elviselnem, hanem a videóvágás során legalább még 4-szer, ezért kötelező jelleggel iratkozz fel a csatornára. Kölyköt volt a kölyköt volt a nem értetti reggel, melyiket még viszkobbaton. Hát ennyire összetett és bonyolult projektjeink, ahol gyakorlatilag egy beton-acél vázon van élőszövet, Kibernetikus organizmus, élőszövet a belső fémvázon. Mivel az ilyen összetett projekteknek nem igazán van szakirodalma, a kommentmezőben nagyon jól meg tudjuk beszélni, hogy ki az, aki levette volna például az alsó acélpántot, és kik azok, akik velünk együtt megtartanák. Aki kíváncsi a fára és a helyi kultúrába is becsatlakozna, az megteheti akár a bornapokon, vagy van Hársfa Fesztivál is, ahol egy hosszú lecsengésű, fineszes móri bor dekantálhat a hársfa alatt, és ki tudja, talán sokadik kóstolásra a hársfa zamata is kijön a borban a savgerinc mellett, és ezt a komplexitást kiérezhetjük a borból. Na, sziasztok! Ne stresszelj, Sári! Engem ne stresszelj, magadat nyugodtan. Azt nem tiltja a szakszervezeti szabályzatotok. Na hát ezen az egyetlen komolyabb, emberesebb darab. Ami meg kicsit élettelen. Jó, az így? Hát hogy nem lenne jó? Most ezt kérdezed, vagy mondod? Mi van még ilyen bántalmazó tanárduma? Metszolott és belenyúltam a hegyébe. És elvágtad? Kelsebb tapaszt? Vagy gyógypuszi? Vagy valami? Ebben során. Útban vagyok, Sári? Hát egy picit. Főnökte soha! Ezt az őszintességet, ezt meg kell beszélnünk, Sári, hogy ezt mennyire gondolod komolyan. Tudod, úgy, mint az Interstellárba. Százalékosan. 100% őszintesség fér bele.
Most mi volt, ami őszinte volt, amit mondtam? Nagyon Nézd meg, belépnek a szakszervezetbe. Éjfélkor még kötelet mosok nekik. Tegnap este még fogkefével vakartam a kézifűrészét. Karcsi, neked ott a teád a táskámba. Finom, friss, meleg. Pubi, érted, 2 órát késik. Nem is értem, én hol tudok ebbe belépni?